Üdvözlöm a kedves kollégákat a helyszínen és a YouTube élő közvetítésben azokat, akik most online nézik a mai programot, illetve azokat, akik felvételről a későbbiek során fogják megtekinteni. Mai előadás témája a mobil internet semlegesség gyakorlati mérése. Megismerkedünk a mobil internet fogalmával, megismerkedünk a semlegesség fogalmával, gyakorlati mérés az pedig egy megvalósult mérés, ami 2 év óta már üzemel és működik. Az előadókat bemutatom név szerint, és majd ahogy sorra kerülnek, akkor egyenként még be fogom mutatni. Dr. Darabos Zoltán vagyok, a fejlesztő cég ügyvezetője, a CompuConsult Kft-től. 2 kollégám, Szabó Csaba és Horváth Imre fog még itt szerepelni a mai napon. Ritok Zsigmond kollega pedig az NMH-tól, aki a rendszernek a gazdája, fog egy gyakorlati bemutatót is itt tartani. Felhívnám a figyelmet arra, hogy a HTE 2019-ben 70 éves múltra tekint már vissza, ezt ünnepeljük, a Híradástechnikai és Informatikai Tudományos Egyesület előadását látjátok a továbbiakban. Akkor kérném, hogy lapozzunk be akkor a programot. Nagyjából azt hiszem, hogy ismeritek, ezt megjelentettük a HTE weboldalán. Kezdjük azzal, hogy ismerkedjünk meg azokkal a fogalmakkal, amiről itt szó lesz. A fogalmak azok az EU-s rendelkezések, az Európai Unió rendelkezéseiben vannak definiálva, illetve a szabályozás is, ami erre vonatkozik, hogy a szolgáltatók hogyan viselkedjenek semlegesség, internet semlegesség tárgyában, ezekben került meghatározásra. Amiről itt szó lesz, és ami fogalmakra koncentrálni fogunk, a net semlegesség, vagy hálózat semlegesség, ezt másképp úgy is hívják, hogy nyílt internet, illetve a másik fogalom a forgalomszabályozás. Ezek a fogalmak össze-vissza vannak használva, mint ahogy látni fogjuk a mai gyakorlatban, ahogy a szolgáltatók erről beszélnek, és ezek a fogalmak mindannyiunkat érintenek, hiszen használói vagyunk az internetnek a nap 24 órájában lassan. Ezek a rendelkezések, ezek egy sort alkotnak, ami valahogy innen 2015-ből indul, mégpedig egy 21-20-as európai rendelettel, parlamenti rendelettel, ami lefektette az alapjait a nyílt internet fogalmának. Aztán ebből további fontos direktívák származnak, illetve ehhez kapcsolódnak. Itt hivatkozva van egy 2009-es, aztán hivatkozva van az ezzel foglalkozó szakbizottságnak egy olyan anyaga, ami a hálózat semlegesség, ez a net neutrality nevű fogalom, ennek a szolgáltatás minőségi kérdéseivel foglalkozik, illetve van egy másik anyag, ami pedig a hálózat semlegesség hatósági felügyeletének a kérdéseivel foglalkozik. És akkor még van egy harmadik, ami pedig szintén a hálózat semlegesség szabályozás metodológiával, hogy is kell ezt szabályozni, mit csináljon a szabályozó hatóság ebben a tárgykörben. Hogyha megnézzük, ugye maga a fogalom a nyílt internet hozzáférés, ennek a megteremtéséhez szükséges intézkedések, erről szól tulajdonképpen ez a 21-20-as, ami egy terjedelmes rendelet, megvan magyarul is. Hogyha megnézzük, hogy maga a semlegesség szó ebben a rendeletben hogy kerül említésre, angolul van itt ez az oldal, egyszer kerül említésre, viszont a nyílt internet, amit ugye felváltva használ, ez 11 helyen kerül említésre. A semlegesség szó, mint technológiai semlegesség szerepel csak, később aztán a dolgok olyan fordulatot vettek, hogy a nyílt internet és a semlegesség az tulajdonképpen egyféle tárgykör, egy és azon fogalom. Ez a semlegesség a magyar változatban technológia semlegességként szerepel. Na most, hogyha a hálózatsemlegességet egy másik anyagban nézzük meg, ebben a
Born 1153-ban. Itt van egy olyan megfogalmazás, ez egy vezetői összefoglaló, tehát egy főnököknek szóló értelmezés, próbálja egyszerűen elmagyarázni a végfelhasználónak a képessége, hogy szabadon hozzáférjen és megosszon információt, internetről van szó, továbbá tetszőleges alkalmazást és szolgáltatást használjon. Ez egy elég jó megfogalmazás, tehát szabadon hozzáférjen és megosszon, ő maga is képes legyen megosztani információt, illetve alkalmazást és szolgáltatást tudjon használni tetszőlegesen. Na most aztán később ad egy részletesebb megfogalmazást, azt mondja fizikailag, ez azt jelenti, hogy IP internet, IP hálózat, az IP csomagokat megkülönböztetés nélkül tudja a hálózat célba juttatni. Tehát ne kelljen az amiatt aggódni, hogy az én csomagom, amit én feladtam, vagy az én alkalmazásom, az valami miatt akadályozva lesz, késleltetve lesz, el lesz rontva, belenyúlnak, belepiszkálnak, stb. Tehát, hogy a csomagok eljussanak, az IP csomagok, és van egy tágabb értelemben, az pedig hasonlít ez az előzőhöz, tehát, hogy a végfelhasználó hozzáférjen és megosszon, és bármit tulajdonképpen szolgáltatást, vagy alkalmazást tudjon használni. Na most nézzük meg, a Wikipédia az egy ilyen kedvenc lelőhelyem, azért tanulságos, mert az angol nyelvű Wikipédia az mindig egy kicsit más, mint a magyar nyelvű. És érdemes megnézni a fókuszokat, hogy ki mire fókuszál. Ugye itt azt mondja, hogy az angol nyelvű NMHH-t, hát nem teljesen ugyanaz a funkció, de azt FCC-nek hívjuk, ugye egy szövetségi hírközlési hatóság tulajdonképpen, akiről szó van, és itt behivatkozza, hogy 2005-ben egy szolgáltató aljas módon belepiszkált egy szolgáltatásba, akadályozta, hogy IP telefont használjanak a hálózaton. És akkor ebből lett egy nagy próbaper, egy nagy per, és akkor végül is megegyeztek, hogy fizetnek valami bírságot, de nem lett belőle ítélet. Peren kívül megegyeztek. De a nyílt internetnek a fogalmát, network freedom, hálózati szabadság, ennek a fogalmát, azt mondja, hogy szabad hozzáférés tartalomhoz, alkalmazás használatához, végberendezéshez és szolgáltatási csomagok leírásához. Magyarul írja le a szolgáltató rendesen, hogy mi a csodát szolgáltat. Tehát amiért én előfizetek, mit kapok. Ez legyen leírva. Egyébként pedig összhangban van az EU-s megfogalmazásokkal, tartalomhoz, alkalmazás használatához, végberendezéshez szabadon tudjak hozzáférni. A magyar nyelvűben ugyanez a témakör egy kicsit másképp szerepel, ismerve a magyaros gondolkodást, rögtön azt nézzük, hogy tulajdonképpen hogy lehet megsérteni a semlegességet. Tehát itt arra koncentrál a Wikipédia fejezet, hogy hogy lehet megsérteni. Például bizonyos internetes oldalak elérhetőségét jobban biztosítjuk, mint más internetes oldalak elérhetőségét. Például az Origót jobban el lehet érni, mint például az Indexet, vagy ilyesmi. Tehát, hogyha ez a szolgáltató múlik, akkor ő tulajdonképpen itt a semlegesség megsértésével követel tulajdonképpen törvénysértést. Az EU-s szabályozások törvényként vonatkoznak. Felárat kér bizonyos internetes oldalak jobb minőségű eléréséért. Tehát, hogyha te például Netflixet akarsz használni, akkor fizessél pluszba, mert akkor kapsz egy olyan jobb minőséget, hogy azt a videót fogod látni, amire ugye egyébként fizetsz, de másnak, nem a szolgáltatónak. Probléma abból adódik, hogy az internet egy infrastruktúra, és az infrastruktúra üzemeltetői szeretnének még pénzt kapni abból is, amit mások szállítják rajta az információt. Tehát bizonyos oldalakat blokkol. Tehát azt mondja, nekem nem tetszik, ha nem tudom én, hogy itt nézegeti valaki az én hálózatomon mondjuk például mondok egy szolgáltatót, X-edik szolgáltató, szándékosan nem mondok nevet, azt mondja, hogy Y-adik szolgáltatónak a weboldalait ne nézegesse, mert akkor keresi, hogy hol olcsóbb, meg nem tudom én, milyen csomagok vannak ott, nézegesse az enyémet, azt korlátozom egy kicsit, lassan jön be, szétesik, mit tudom én. Számtalan technikai megoldás van. Egyes szolgáltatások vagy eszközök használatáért versenyárnál nagyobb árat kér. Úgy árazza be,
Hogyha neked ilyen kell, hát akkor fizess, akkor nem kell. És akkor megakadályozza egyes szolgáltatások vagy alkalmazások elérését. Például azt mondja, hogy Outlookot lehet használni az én hálózatomon, de más nem. Én leszerződtem a Microsofttal, kapok tőle pénzt, hogyha az én előfizetém csak Outlookot használnak. Díjakat szed a tartalomszolgáltatóktól azért, hogy elérhesse az előfizetőket. Na most ugye ez egy ilyen kis felsorolás, ez nem törvény, ez egy kis összefoglaló, magyaros gondolkodással, hogy lehet megsérteni, ugye rögtön azt keressük. Na most ugye milyen ok állhat a háttérben? Hát például ilyen ok állhat, de lehet hivatkozni arra, hogy tulajdonképpen a szolgáltató most túlterheléstől védi a hálózatot. És azért korlátozom a másik weboldal hírportál elérését, mert olyan sokan akarják azt a hálózatomon nézni, hogy leül a hálózat. A másikat meg kevesen akarják, tehát akkor ott meg nem ül le, mert nem lesz rajta forgalom. Hálózatsemlegességű ügyek mögött gyakori a saját bevételek védelme. Hát például azt mondja, hogy nem fognak tévécsomagot nézni, hogyha nagyon Netflixelnek itt, mert akkor az idejüket azzal töltik, és megveszik a legolcsóbb tévécsomagot, nem veszik meg a emelt díjas tévécsomagokat. Na most, hogyha a semlegesség korlátozását már úgy érzékeljük, hogy körülbelül miről van szó, ez a fogalom, a semlegesség korlátozása, ez egyenértékű azzal, hogy forgalomszabályozás. Ez most egy ilyen újabb keletű fogalom, amikor a szolgáltató nem ilyen durván mondja, hogy semlegességet korlátozom, vagy nem biztosítom azt mondja, hogy szabályozom a forgalmat úgy finoman, tehát úgy szabályozom, mint hogy szabályozás elméletből tanultuk, hogy visszacsatolás, meg minden. Na most, hogyan tudja a szolgáltató bizonyítani, hogy ő semleges? Hát például úgy, hogy méri a saját hálózatát, és akkor van róla adata, hogy mit is szolgáltat az ő hálózata. Na most, hogyha a szolgáltató nem méri a saját hálózatát, arról lesz ma szó, a hatóság méri a hálózatát. Tehát 2 év óta fölhalmozott adattömeggel rendelkezik a hatóság ebben a témában. Semlegességi eltérések, tehát amikor kilóg a lóláb vagy valami, ezek tulajdonképpen közvetlen kapcsolatban vannak forgalomszabályozási esetekkel. Tehát valami miatt bekövetkezett az, hogy nem semleges a szolgáltató. Kifelé úgy látszik, hogy nem semleges. Ezt ki kell vizsgálni a szolgáltatónak, meg kell szüntetni, meg kell magyarázni, hogy mi történt, főleg akkor, hogyha hatósági megkeresésre kap egy problémafelvetést, panasz van erre-arra. Meg kell magyarázni, hogy mi történt, ASF-be közzé kell, hogy tegye, hogy ő hogyan biztosítja a semlegességet, milyen intézkedéseket tesz, vagy tehet, ezt neki közölnie kell, magyarul ezt meg kell hirdetni. Hogyan mér a hatóság ebben a témakörben? Csak a mobilhálózatok témakörét vesszük ma, mobil semlegesség mérőrendszerével mér. Ezt fogjuk majd a későbbiekben bemutatni. Ez egy kis bevezetés volt, hogy a fogalmakat nagyjából érzékeljük, hogy miről van szó. Mobil semlegesség, ez nem azt jelenti, hogy hordozható semlegesség, hanem a mobil hálózat semlegessége különböző szolgáltatóknál, akik ugye ebben játszanak. Jó, mehetünk, akkor Imre mindjárt átvált. A következőkben bemutatnám azt, hogy megvizsgáltunk az előadásra készülve mobil szolgáltatást is nyújtó ASF-eket. Általános szerződési feltételek. Tudjuk, hogy ezek a 6-800 oldalas anyagok, amik a szolgáltató honlapján megtalálhatók, és ezek hogyan térnek ki a semlegesség, illetve a forgalomszabályozás vonatkozásában ezekre a tételekre, amikről itt beszéltünk, és amit mér a rendszer. 6 szolgáltatót vizsgáltunk, a szolgáltatókat nem nevezzük meg, hanem csak azt írjuk, hogy szolgáltató. A diákat színkóddal különítettük el, tehát mikor látjátok, hogy változás van a színekben, az egy másik szolgáltató. Fogtok látni azonos és nagyon eltérő dolgokat. Lépjünk tovább. Semlegesség szót, hogyha keressük az ASF-ekben, akkor ezzel kapcsolatban alig találunk bármiféle szöveget. Kivéve, itt az vagy nincsen találat, kivéve van egy ilyen, hogy
közel egy időben semlegesíti az e-mailben érkező vagy internetböngésző közben települő, stb. Vírusok, féreg, trójai programok működését. Tehát maga ez a kifejezés, hogy hálózat semlegesség vagy ilyesmi, ez nem szerepel. Ha megnézzük a szolgáltatói weboldalakon, tehát mi a különbség az ASF és a weboldal között? Az, hogy az ASF az egy szerződésnek egy ugye melléklete, ha valaki vesz egy SIM-kártyát, aláírja, hogy a ASF-et ismerem és magamra nézve kötelezőnek tartom. Én egyszer megkérdeztem, mi van, hogyha ezt nem írom alá, akkor menjek haza és olvassam el, és jöjjek vissza másnap, vagy pedig szerződjek mással. Nincs választási lehetőség. Na most, hogyha szolgáltatói weboldalakon keresünk, akkor már van találat. Mégpedig hálózatsemlegesség egységes internet szolgáltatás leíró táblázattal. Tehát van egy szövetség a szolgáltatók között, és egyforma táblázattal reagálják le ezt a kérdést a weboldalon. Legtöbbször megtalálható ilyen címen, ha beírjuk a keresőbe, de vannak olyan szolgáltatók, ahol ez el van dugva, tehát hosszas keresést kell csinálni az oldalon, amíg meg lehet találni. Kutatni kell. Itt összegyűjtöttünk ilyen különböző szolgáltatói nyilatkozatokat, és ezt egy kicsit át fogjuk itt nézni. Ez így megint egy, itt 6-nak kellene lenni, igaz? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Na most azt látjuk, hogy ez egységes szerkezetű webböngészés, VoIP, tehát IP-telefon, adatátvitelen, csetes alkalmazások, közösségi oldalak, fájlcserélők, videómegosztó alkalmazások, online tévé. Hát itt nem írtuk el, hanem itt így van, hogy feltétlekkel, csak azért, hogy hát, hogyha ez egy új kifejezés, tehát azért emeltük itt ki. Tehát itt vagy egy helyesírási hiba benne. Nem is ez a lényeg, maga a fejléc mindenhol egységes. Felhasználási módok igénybe vehető, nem vehető igénybe, feltételekkel vehető igénybe. Tehát van itt egy bizonyos egyeztetés. És akkor azt mondja, hogy igénybe vehető, nem vehető igénybe, feltételekkel vehető igénybe, igen. Most ugye ezt nem tudjuk, hogy melyik igen, de feltételezzük, hogy az, hogy igénybe vehető, igen. Ugye, mert ez nem lehet tudni. Itt már ide van írva, hogy igénybe vehető, igénybe vehető, nincs megkötés, ez is ugye azt jelenti, hogy igénybe vehető. Aztán igen feltételekkel. Na most itt a feltételeknél, itt van egy ilyen rész, hogy csomagban foglalt sávszélesség korlátain belül. Na most meglepő módon itt van egy online tévé és egy videó megosztó alkalmazások. Hát az nem világos itt a számomra, de lehet, hogy a ti számotokra se, hogy tulajdonképpen hát itt is el lehet érni, hogy elérjük a csomag korlátait. Tehát, hogyha van egy 2 gigás csomagom, ha böngészgetek, nézegetek, nem tudom én, akkor ugyanúgy elérem, tehát nem tudjuk, hogy ez miért van kiemelve. Sávszélesség korlátain belül, ez mondjuk sebesség akar lenni valószínűleg, hogy ugye ha lassú, akkor a tévé, az online tévé nem működik, valószínűleg videó megosztó alkalmazások, erre irányulhat itt a megkötés. Mi hiányzik ezekből a felsorolásokból? Van-e valami olyan észrevételetek, amit mindig használunk és hiányzik? Melyik alkalmazással küldtük a meghívót nektek? Egyik se. Tehát az e-mail az hiányzik. Egy fontos szolgáltatás. Jó, az e-mail hiányzik. Ezt csak úgy azért ellenőriztük, meg később látunk erre majd feltételtámasztást. Jó, szabályozza-e a szolgáltató a felsorolt és az egyéb szolgáltatások minőségét? Ez a kérdés. De van-e forgalom szabályozása? Mi történik itt? Szolgáltatói nyilatkozat minden ASF-nek része, mégpedig meghatározott 4.2-es fejezet szerint. Amennyiben a szolgáltató hálózatában forgalommérést, irányítást, menedzselést alkalmaz, és ez hatással van szolgáltatás minőségére, vagy
elérhető más szolgáltatásokhoz, tartalmakhoz, alkalmazásokhoz történő hozzáférésére, erre vonatkozó szabályok részletes ismertetése, ez a 4/2. Erről beszéltünk, ez maga a forgalomszabályozás, nyílt internet, stb. Ez a fogalomköre. Megvizsgáljuk, hogy milyen válaszokat adnak a szolgáltató. Első szolgáltató. 4/2 le van írva ez a szöveg, amit az előbb láttunk, erre vonatkozó szabályokat a 2A és 2D mellékletek rögzítik. Itt az egyik mellékletben ez a 4/2, ez nem szerepel, ez kimaradt. 4.1, 4.3. Erre azt írtuk, hogy cseles. A 2D mellékletben pedig nincs vonatkozó nyilatkozat, az másról szól. Az szól valami optikáról? Nem. Tehát az valami másról szól. Tehát a kérdés el van intézve végül is, meg van válaszolva. Véletlenül kimaradt ez az ASF-ből ez a nyilatkozat. Na most, hogyha tovább megyünk, garantált sebesség, hogy kerül ide a garantált sebesség? Hát ugye az ASF-ekben, meg amire szerződnek velünk, a sebességparaméter, hogy milyen sebességgel tudom a hálózatot használni, az a csomagnak része szokott lenni, ezt szokták korlátozni. Tehát vessünk egy pillantást a sebességparaméterekre. Mobil hálózati szolgáltatásokról van szó. Van egy szabályozás, az NMH 13/2011-es, ami meghatározza, hogy milyen formátumban kell a mértékegységet szerepeltetni az ASF-ben, és az azt mondja, hogy 0,2 pontossággal megabit per szekundumban kell feltüntetni. Na most ugye egy nem mérnök felhasználó, hogyha lát két számot, az egyik 128 csak kilobit, másik pedig 0,1 megabit, hát azt mondja 0,1, hát az semmi, a 128 sokkal jobb. Tehát ugye ez volt a célja, hogy összehasonlíthatóak legyenek a számok egyszerűen. Jó, itt azt látjuk, hogy ugye a garantált le- és feltöltési sebesség különböző technológiákon, ugye GPRS-en, HSDP-en, LTE-en, stb. 0 megabit per szekundum le és fel. Mi úgy hívjuk ezt, hogy mértékegység szerint helyes, bár nincs 0,2 jeggyel kiírva, de az értéke az ugye 0/0, ez azért egy különleges érték. Majd erre visszatérünk, hogy miért különleges a 0/0. Menjünk tovább. Itt a bizonyos 4/2-es, mit mond a szolgáltató? Hát itt van ez otthoni olvasásra van, nem fogom elmondani. A szolgáltató fenntartja magának a jogot a letölthető adatmennyiség korlátozása nélkül az adatsebesség lassítására az alábbiak szerint. Tehát ő lassít. Milyen mértékig, mennyi ideig, stb. Ezek nem igen derülnek ki. Nézzünk belőle azért egy-két példát. Azt mondja, a szolgáltató rugalmasan a hálózat aktuális leterheltségétől függően lassíthatja az adatsebességet. Tehát ezt mondta az előbb is, ugye? Ha az előfizető túlzott mértékű hálózat használatba fog, akkor dinamikus szolgáltatás minőségszabályozást alkalmazhat a normál felhasználók védelmében. Hát ugye ő eldönti, hogy ki a normál, meg ki a túlzott. Nincsenek leírva mértékek. Nincsenek mértékek. Na most azt mondja, hogy a 15 gigabájtot meghalad, vagy a mobil internet szolgáltatáshoz tartozó tarifában meghatározott egyéb forgalmi mérték felett forgalmaz, akkor hát elővesszük az előfizetőt, és egy alacsonyabb prioritási szintbe soroljuk. Tehát magyarul egy gyengébb kiszolgálást fog kapni. Oly módon, hogy még meg is büntetjük, nem csak arra az 1 hónapra kap gyengébb kiszolgálást, ahol ő túl sokat forgalmazott, hanem plusz 1 hónapra is, tehát a következő hónapra is. Egyébként pedig a 4.1-ben meghatározott garantált le- és feltöltési sebességet azért bármely korlátozás esetén biztosítja, az pedig a 0/0. Tehát korlátozza, de nullát azt mindig biztosítja. Tehát ő úgy jár el, hogy az a helyén van. Következő. Ez egy másik szolgáltató, Imre. Nem még ugyanaz. Nézzük meg a számokat. Ugye
majdnem jól írja ki a megabit per szekundumokat, különböző technológiára ad kínált sávszélességet, ugye nincs 2/10 jegy, van ahol van, van ahol nincs, hát így jött ki az Excelből. 0/0 a garantáltja, és hát erről ennyit, de hogy miért lesz ez érdekes, erre majd még visszatérünk. Na most nézzük meg a harmadik szolgáltatót, 4/2-es, hát ugye itt a szolgáltató mindenhol ki van takarva belőle, de lényeg az, hogy azt mondja, hogy gyermekpornográf tartalmakat blokkolja. Rendben van, erre egyébként a szabályozások is lehetőséget biztosítanak, tehát ez egy nagyon szép dolog. Zaklatás megelőzésére, stb. Ideiglenes vagy végleges módon hozzáférhetetlenné tesz adatokat. Na most, hogy mihez nem lehet hozzáférni, arról a szolgáltató internetes honlapján lehet tájékozódni. Mert minket érdekelt, hogy végül mihez, mert akkor azt megnézzük. Tehát ez azt jelenti, hogy figyeli a tartalmakat, hogy végül is hát mit csinál az illető előfizető, és a hálózati torlódás megelőzése vagy hatásainak csökkentése érdekében ideiglenesen jogosult csökkenteni szolgáltatás minőségét, például az adatátviteli sebességet. Ugye sebességen kívül mást is lehet, egyéb korlátozásokat is lehet, hogy például nem lehet például török oldalakat nézni ilyen időben, amikor hálózati torlódás van, vagy nem lehet bizonyos népszerű oldalakat nézni, ezt fenntartja a jogot. Hangsúlyozza, hogy átmenetileg. Ugye az, hogy ez meddig tart, ez az átmenet, hány óráig, ezt a nézetünket írtuk ide, hogy ez azért így jól hangzik, de azért ezt precízebben kellene egy szerződésben megfogalmazni. Na most ez fent van a honlapon, igaz? Ezt láttuk, ezt a honlapon. Hát példaként hoztunk ebből ilyen póker oldalakat, meg ilyesmiket, amik korlátozva vannak. Nem próbáltuk ki, hogy korlátozva van-e, mert ugyanakkor fenntartja a jogot, hogy adatokat gyűjtsön arról, hogy kik nézik meg a tiltott oldalakat, vagy kik akarnak ezekre felmenni. Ez nem gyermekpornó tipikusan, hanem kaszinók, meg pókerek, meg ilyesmi. Jó, magas forgalom esetén a szolgáltató lassíthatja a előfizetőnek a nyújtott szolgáltatást. Az a különbség, hogy itt nincs plusz 1 hónapos büntetés. Tehát abban a hónapban, amiben ugye elérte, igazából arról van szó, elérte a forgalmi limitjét, lassíthatja. Garantált sebesség ügyben ugyanott vagyunk, nincsenek tizedes számokat, még ezt nem nagyon ismerik. Itt 0 megabit per szekundum szintén a garantált, és hogy majd ezzel hogyan foglalkozunk, az negyedik szolgáltató jön. Itt a 4.2, C, valamint egyes I mellékletben találhatók a részletek. Ez melyik melléklet, Imre? C melléklet. Adatforgalom irányítási eszközökkel él, hogyha ez szükségesnek ítéli meg, jogosult korlátozni, ha azok a hálózat biztonságos működtetését veszélyeztetik. Hát ugye erre is vannak engedélyek, hogy mint lehet ebbe beavatkozni. E-mailről beszéljünk egy kicsit, azt mondja, e-mail hozzáféréssel óránként maximum 30 levelet lehet küldeni. Tehát, hogyha 60-at akarok, akkor azt majd 1 óra múlva lehet elküldeni, mert túl sokat küldesz. Tehát ez például egy alkalmazásnak a korlátozása. Nem is egynek, az összes e-mail alkalmazásnak a korlátozása. A korlátozás a szolgáltatás biztonságának érdekében történik, tehát nagyon biztonságos lesz, csak nekem ez így nem tetszik, hogyha egy levelet akarok küldeni. Tehát. Ezen kívül ugye biztonságügyben szűri a forgalmakat, amelyek a biztonságot veszélyeztetik. A szűréseket feloldhatja, hogyha az előfizető kéri. Tehát ez az az eset, amikor tudjátok, nem jön be egy levél. Nem jön be. És akkor el kell járni, hogy valaki engedélyezze már, mert fekete listán van az én küldőm, például a feladom, és nem jön be. És akkor napokat kell ezzel foglalkozni, hogy miért nem ér oda a levél. Spamre vonatkozó szabályok, fenntartja a jogot, hogy kéretlen, tömeges, stb. Kézbesítése, terjesztése, nem tudom én, ezeket korlátozza.
Na most hát ezek nagyon érdekes dolgok, mert fenntarthatná magának a jogot, de hogyha nekem korlátoz egy levelemet, elvárnám, hogy kapjak egy levelet, hogy korlátoztam ezt a levelet ettől a feladótól, szíveskedjen intézkedni, küldje el Gmailbe vagy valamit. Tehát, hogy nem csak úgy korlátozza, aztán nem kapok semmit, hanem akkor értesít engem arról, hogy valami miatt véd engem, megvéd engem. Ma 500 levelet akartak magának küldeni, én ilyen jó fiú voltam, megvédtem. Garantált sebesség, hát itt a mértékegységek már ismeretlenek, de jól hangzanak. Tehát 120, 50, 100, stb. Tehát ismert számok vannak itt. Kilobit per szekundumban, tehát a mértékegység is rossz, a számok kifejezése pedig nem felel meg annak, aminek kell. Itt már a SEC is megjelenik, tehát 50 éve a másodperc mértékegysége az S, és én erre mérnökként nagyon allergiás vagyok, tehát kéretik már az S-t használni az idő mértékegységére. Következő szolgáltató 4/2, ASF 237 pontjában található, gyorsan odalapozunk, ez valami optikai berendezéssel történő hozzáférés, stb. Nem tartalmaz szabályozáshoz kapcsolódó szöveget, tovább megyünk a 8-asba, ott benne vannak a vállalások. Jogosult hálózatmenedzsment eljárásokat alkalmazni. De megint megjelenik egy újabb fogalom, ez a hálózatmenedzsment, ez forgalomszabályozás. Különösen akkor él, amikor a hálózaton adatforgalmi torlódás alakul ki, általában 14 óra és 23 óra között. Tehát amikor én használni akarom otthon, akkor ő lelassítja a hálózatot, mert neki most ilyen kedve van ennek a szolgáltatónak. Tehát ez ugye nem ideiglenes lassítás, hanem amiatt van a lassítás, mert hát kevés a kapacitása a hálózatban. És amikor akarják használni, akkor nem lehet, mert szűk keresztmetszet. Na most a következő azt mondja, befolyásolhatja a hálózatmenedzsment, tehát a lassítás bizonyos nem valós idejű, például peer-to-peer, torrentező, meg sok egyéb más megosztó hálózatnak a működését, olyan lassú lesz, hogy nem fog működni egyszerűen. Tehát ez befolyásolhatja. EHT 137 szerint ez nem vonatkozik, díjcsökkentés ezért nem jár. Tehát az azt jelenti, hogy itt a napnak azt jelenti, hogy ez 10 óra, tehát 40%-ában, az idő 40%-ában ő korlátozza a hálózatnak a működését, leszabályoz, de díjcsökkentés nem jár. Azt kiköti. Ezen kívül portszűrést is használhat, SMTP, ez a levelező szerverek működése, ez a protokoll, megakadályozhatja bizonyos e-mail szervereken át folytatott e-mail kommunikációt, annak vizsgálata, rögzítése nélkül. Tehát népszerű ez az e-mail, tehát nem valószínű, nem véletlen, nincs abban a táblázatban benne. Tehát ez most már második. Ezen kívül portszűrést használhat, ezzel bizonyos alkalmazások működését helyből megakadályozhatja, nincsenek meg, hogy milyen portok, mit szűr, tehát ez hozzátartozna, mennyi ideig, mikor, milyen esetekben. Garantált sebesség, tudja a leckét, ugye nincs 2/10, van ahol 2, van ahol 3 van, mikor éppen hogyan sikerül, garantált le- és feltöltési sebesség 0/0. Ha eléri az adatforgalom a limitet, akkor küld róla értesítést, nagyon rendes. Következő szolgáltató azt mondja, ilyen eszközöket, eljárásokat a szolgáltató nem alkalmaz. Tehát van egy nyilatkozat, nem alkalmaz ilyet. Tehát ez egy rendes szolgáltató, pedig ha tovább megyünk, más fejezetekben alkalmaz. Rögtön kimondja, hogy a ilyen adatok forgalmának irányítása, stb. Hát ez egy fontos dolog az ő működésében. Irányítja a forgalmat. Fenntartja a jogot korlátlan adatmennyiségű csomagok időszakos vagy állandó lassítására. Hát ez az állandó lassítás, ez megint egy kemény dolog, tehát erre nincs lehetősége a szolgáltatónak, hogy állandóan lassítson. Fájlcserélő, fájlmegosztó túlzott használata esetén rugalmasan lassíthatja az adatforgalmat. De lassítás esetén sem csökkenhet a sebesség, az ASF mellékletében vállalt le- és feltöltési sebesség célérték alá az esetek 80%-ában.
Tehát a célérték alá nem csökkenhet az esetek 80%-ában. Tehát hogy a célértéket garantálja az esetek 80%-ában. Csak 20%-ban csökkenhet. Tehát megjelent itt a célérték, mint garantált. A célérték az a kínált sávszélesség. 7 egymást követő naptári nap alatt, hogyha meghaladja a 20 GB-ot, akkor 14 napra lelassítják az előfizető sebességét. Tehát nem akkor lassítja le, amikor, akkor utána kész. Mennyire lassítja le, az valahol nála le van írva. Tehát itt ez eléggé összetett megállapításokat tartalmaz, tehát nagyon jó, hogy ő nem alkalmaz forgalomszabályozást. Na most pedig akkor nézzük meg, hogy mit mond ő. Letöltési sebesség egy adott szolgáltatásra 7,2 megabit, ez a célérték. Ezt ő az esetek 80%-ában biztosítja. Ami furcsa, mert ő is egy mobil szolgáltató. Az a mobil szolgáltató, akitől veszi, az meg 0/0-át garantált. Tehát ő itt biztosít egy rendes sávszélességet. 30 kilobit per szekundumot, ugye megint itt a kilobitekkel ugye hadilábon állunk, tehát ugye 30-at ad, figyelmetlen olvasó, 7, 2, 30, jó, rendben vagyunk, megvan a 30, mehetünk tovább. Tehát ugye 30 kilobit per szekundum az azt jelenti, hogy 4 perc alatt töltődik be a szolgáltató weboldala. Ezt megnéztük. Jó, na most ugye a mértékegysége megint problémás, a másik irányban is, és akkor ugye teljes zavar ezzel a számokkal, a célértékekkel, meg a korlátozásokkal, az fennáll. Itt aztán tovább eszkalálódik még, itt aztán a kilobitek jönnek-mennek, majd megjelenik egy 128 kilobit, ami azért érdekesek ezek a kilobitek, mert például a 8 kilobit per szekundum az 0,01 megabit per szekundumnak felel meg. Tehát itt azért másképp mutatnak ezek a számok, hogy 0, stb., mint ezek a számok. Tehát ez egy nagyon lényeges az előfizetők tájékoztatása szempontjából. No, köszönöm az ASF áttekintésben a figyelmet, térjünk rá a mérőrendszerre, hogy is néz ki egy mobil semlegességmérés, és mit tartalmaz egy ilyen rendszer. A rendszert úgy hívják, hogy Teleoperátor UTS V18 mobil internet szolgáltatások hálózatsemlegesét ellenőrző mérőrendszer. Meg fogjuk nézni majd a végeredményeit, most megnézzük, hogy maga a rendszer hogy épül fel. A rendszer mérőfejeket tartalmaz, ezek a mérőfejek nem mobiltelefonok, hanem kimondottan mérésre kialakított végberendezések, mérőeszközök. 4 helyszínen 4 mérőfej. Mobil interneten keresztül kapcsolódnak fel, a BICS-be, az internet kicserélő központban Budapesten van telepítve egy vezérlő szerver számítógép, ami ezt a mérőrendszert irányítja. Itt látjátok, hogy egy-egy ilyen helyszínen a 2 részből áll egy mérőfej, egy A-ból meg egy B oldalból, ezek függetlenül tudnak egymástól működni, mérni. A mérőfej így néz ki fizikailag, ez egy regbe szerelhető cucc, ez az előlapja. 2 független fél van, az A és a B oldal, tehát az A oldal alatt a felső rész meg az alsó részt kell érteni. 40-40 SIM-kártyát lehet ezekbe beletenni. Tehát van egy szolgáltatási csomag, egy mobil szolgáltatási csomag, SIM-kártyát berakjuk a szerkezetbe, és beprogramozzuk arra, hogy dolgozzon azzal a SIM-kártyával. A mérőfejek folyamatosan tudják mérni a hálózatsemlegességet, egy mérőfej, tehát ennek egyik fele, egy időben egy darab SIM-kártyával dolgozik. De dolgozik a SIM-kártyával mondjuk 2 percet, utána abba hagyja, átkapcsol egy másik SIM-kártyával, felkapcsolódik a 1-es számú mobil szolgáltatótól a 2-es számúra, a 3-as számúra, a 6-os, 8-as számúra, stb. A BICS-ben is működik egy úgynevezett virtuális mérőfej. Tehát összesen a 4 helyszínen van 8 darab független mérőeszközünk, ami egy időben mind a 8 fennlóghat a mobil hálózaton. A BICS-ben lévő szerveres rendszer az egy tűzfallal védett szerkezet, ami tűzfalat vezérlünk, hiszen ebbe az irányba is mennek mérések. Itt pedig mobil internet kapcsolatot jeleznek ezek a nyilak. Ez az a fekete rek, amit ugye
használunk. Ebbe itt az van beleírva, hogy Cisco, de csak az ellenség megtévesztése érdekében ezek azok a fekete mérőfejek, amik ott szerepeltek. A mérőfej egy titkosított csatornán keresztül kapja a parancsokat a Budapesten lévő szerverből, és ezen keresztül jelenti az adatokat is. Ugye erre a mobil hálózat támadhatósága miatt is szükség van, de az adatok védelme miatt is szükség van. Ez egy biztonsági intézkedés. A mérések úgy néznek ki, hogy ezek a mérőfejek egymás között is tudnak méréseket végezni, tudnak a BICS-ben lévő szerver irányába mérni, és tudnak alkalmazás szerverekkel kapcsolatot tartani. Erre majd mutatok példát. Tehát betartjuk azt a működési mechanizmust, hogy azt is vizsgáljuk, hogy az egyik szolgáltató hálózatában lévő mobilkészülék képes összekapcsolódni ugyanolyan szolgáltató hálózatában lévő másik mobillal, vagy egy másik szolgáltató hálózatában lévő mobillal. A mérőrendszer nem lép ki a vezetékes hálózatba, tehát vezetékes hálózatmérés nincs. Kábel TV, stb. Nem mérő. Különböző, mondjuk, hogyha két mérőfej között megy egy kapcsolat, akkor mi ezt master-slave-ként nevesítjük a mérésben, informatikában hívják client-szervernek is, de ugye annyira zavaros lenne, túl sok lenne itt a szerver, mert egyszer ez a szerver, egyszer az meg az igazi szerver, mert az meg ott vezényli az egész rendszert. Tehát a mérőforgalom a vezérlést az innen kapja Budapestről a mérés vezérlőberendezésből, ide is rakja el az eredményeket, illetve kapja meg azt, hogy mit kell csinálni. Tehát két fej úgy kapcsolódik össze, hogy szépen megkapják, hogy akkor most a következő 1 percben kezditek ezt a típusú mérést, és akkor szépen összekapcsolódnak. Egyébként ugyanis nem találnák meg egymást, mert a mobil hálózaton az IP címek folyamatosan mocorognak. Hányszor fellépünk, mindig más IP címet kapunk, időnként elveszik menet közben is az IP címünket, és újra felkapcsolják egy másikkal. Abban az esetben, hogyha Budapestre mérünk, akkor ezek a mobil fejek képesek arra, hogy a BICS-ben lévő kicserélő pontra mérjenek. Gyakorlatilag minden szolgáltatónak az internet kapcsolata áthalad a BICS nevű ponton, és hogyha nemzetközibe mennek, akkor is a BICS-en keresztül jutnak el. Egymás közötti forgalom is ezen a csomóponton keresztül történik. Itt jelölöm, hogy SIM-kártya, az x-edik SIM-kártya, hogy éppen melyik szolgáltatást mérjük, az azt jelenti, hogy melyik SIM-kártyát tesszük be a mérőfejbe, a készülékbe, a készülék pedig úgy van kialakítva, hogy ez bármelyik szolgáltató, bármelyik SIM-kártyáját el tudja fogadni. Nem kell kézzel dugdosni. Nem is lehetne. Igen, viszonylatok ugye tudunk mérni a BICS-ből kifelé és a végéről visszafelé, ennek van jelentősége, van olyan semlegességi probléma, hogy egyik irányban járható, másik irányban nem járható. Erre majd mutatunk példát. Na most, hát vágyfülűeknek van ugye a TCP nevű hibajavítós kapcsolat, ennek vannak az eljárásai. Az a lényeg, hogy a mérés során nem csak azt mérjük meg, hogy létrejön-e a kapcsolat, hanem azt is megnézzük, hogy adatot sikeresen át lehet-e vinni. Ez két különböző szint. Amikor azt mondják, hogy egy portot például korlátoznak, akkor azt lehet úgy korlátozni, hogy fel se lehet hozzá kapcsolódni, lehet úgy korlátozni, fel lehet kapcsolni, csak nem megy át rajta adat. Tehát ezt mind a kettőt a rendszer megméri és azonosítja. Mindkét irányban, hogyha egy kapcsolat létrejött, ez a kezdeményező, a master oldal, ez a fogadó oldal létrehozza a kapcsolatot, küld lefelé adatot, és vár visszafelé tesztadatot, tehát mind a két oldal át van fütyülve, ugye régen a telefonos fogalomból, hogy ugye két irányba átfütyülünk egy 4 húzalos kapcsolatot, akkor tudjuk, hogy az a létrejött a beszéd átvitel. Na most lehet olyan, hogy elmegy egy kapcsolódási kérés egyik végpontról a másikra, és vagy visszajön rá egy reset jelzés, hogy egyáltalán megszólal a túloldal, vagy semmi sem jön rá vissza. Vár a rendszer, vár, timeout, leidőzített,
lekönyveli, hogy sikertelen a kapcsolat létrehozása. Lehet benne a hálózatban lehet egy tűzfal, és a tűzfal vagy válaszol, vagy nem válaszol a kapcsolódásra. Van egy, ugye, hogy adatvesztés is lehet természetesen az IP-s hálózaton, hogy ne csak egy próbálkozás legyen, több próbálkozást tesz a rendszer, mert hát, hogyha csak egy adatvesztésről van szó, és akkor egy újraküldéssel esetleg létre lehet hozni a kapcsolatot. Ha ez mind nem sikerül, akkor egy reset parancsal lebontjuk. Van a másik népszerű protokoll, ez az UDP. Az UDP az nem egy hibajavítós protokoll, ott elküldik egy irányba a csomagot, aztán vagy odaér, vagy nem. Úgy mondjuk, hogy alkalmazás szinten kell a hibátlan átvételt biztosítani. Itt is van tesztadatküldés előre, tesztadatküldés hátra, aztán lehet olyan, hogy az egyik átmegy, a másik nem megy, stb. A portokat a IP technikában számokkal azonosítják, összesen 65 000 port lehet, és a portok azok így néznek ki. Vannak portok, amiket nem mérünk, ilyen-olyan műszaki okok miatt nem mérünk bizonyos portokat, a népszerűeket mind mérjük természetesen. Van olyan, hogy semmilyen irányban nincsen kapcsolat, tehát nem jön létre kapcsolat. Van olyan, hogy egy irányban létrejön kapcsolat, van olyan, hogy mindkét irányban létrejön kapcsolat, látunk erre majd példát. Egy ilyen portábrán ezek így néznek ki, hogy itt ugye feltüntettük gyakorlatilag, meddig megy ez 68, ez most egy 10 000-es adag, lehet itt benne lapozgatni 10 000-esével, és látjuk azt, hogy milyen mezőkben ez hányas, egy 100-as, nem? Egy ilyen mező. 3, igen, ez egy 100-as. Ebben a 100-as mezőben van olyan, amelyik zárt. Azt jelenti az ilyen színezés. Tehát találunk itt-ott zárt dolgokat. Aztán, hogy ezek mikor zártak meg, hogyan, hogy az ASF-ben benne van-e, láttuk, hogy nincs sehol semmiféle ilyen számszerű hivatkozás, az már egy másik kérdés. Így néz ki egy teljes 65 000-es lista például, hol találunk zártakat, hol találtunk egyirányúakat, hol van kétirányú, mik az eredmények, mik voltak a nem mért portok, stb. Na most nem csak ilyen egyszerű dolgot mér a rendszer, hogy vajon össze tud-e két IP cím kapcsolódni ezen a hálózaton, ami önmagában nagyon fontos, ugyanis nagyon sok esetben nem tud összekapcsolódni. Hanem mérünk alkalmazás szervereket is. Ilyenkor a mérőfejek felkapcsolódnak valami web helyre, ami nem a mérőrendszernek a része, hanem valahol kívül helyezkednek el. Például felkapcsolódnak az NMHH weboldalára. És onnan letöltenek bizonyos dolgokat, és akkor mi megnézzük, hogy ez a letöltés rendben megvalósul-e. A méréseket úgy végezzük el, hogy a rendszeren belül 0-tól 5-ig, a mérőrendszer webes publikációjában 1-től 3-ig jelezzük, hogy hogyan jött létre az alkalmazás, hogy működött. Például fellépünk egy Facebook fiókba, és ott ezt-azt csinálgatunk. És megnézzük, hogy ezt meg lehetett-e csinálni, végtelen ideig tartott, valahol fennakadt ez a művelet, vagy ilyesmi. Létrehoztunk ilyen tesztfiókot. Fellépünk egy FTP szerverre, file transfert, hozunk, viszünk fájlt, és megnézzük, be lehet-e lépni, lemegy, lefut-e, leműködik-e az egész dolog, ahogy mondjuk, hogy leműködik. HTTP protokollt használunk, internetes rádiót használunk, fellépünk a Magyar Rádió, tehát a Kossuth Rádió MR1-nek a csatornájára, és megnézzük, hogy az internetrádió működik-e. Skype-olunk a rendszerből, e-mailt küldünk, fogadunk, megnézzük, hogy lemegy-e az e-mail működés. Internettelefont használunk, tehát átbeszéljük, hogy úgy mondom, az IP kapcsolatot a végpont, tehát egy mobil előfizető végpontja és egy erre készített szerver között. YouTube videót nézzünk meg, megnézzük, hogy az lejönne az a videó elérhető, vagy esetleg van benne valami akadály. Így módon a mért szolgáltatások száma ez 9-es, és akkor tájékozódni lehet arról, hogy ezek a szolgáltatások valamikor működtek, ha működtek, milyen
mutatókat hozott létre a rendszer. Azt, hogy hány címen és honnan, hogyan hoz le a rendszer, ezek programozható dolgok. Jelenleg ezeket egyetlen egy teszt pozíción mérjük, és osztályozzuk ennek megfelelően. Úgynevezett webes élményosztályozással, hogy meddig jutottak el. No, köszönöm a figyelmet, és akkor most átadnám a szót Ritók Zsigmondnak, NMH részéről. Zsigmond kollega közvetlenül a rendszer irányításával, méréseivel foglalkozik, egy rövid bemutatót tart, és akkor utána megnézzük a weben, hogy mit lát a felhasználó ebből, hiszen az NMHH-nak az volt a célja a rendszerrel, nem csak, hogy műszaki ellenőrzéseket hajtson végre a mobil internet szolgáltatóknál, hanem hogy az eredményekről tájékoztassa tulajdonképpen a közvéleményt, akit érint, és látni fogjátok a linkeket, hogy hol lehet ezt megnézni. Igen. Egy kérdésem. Igen. Nekem van egy privát hálózatom. Igen. 40-50 IP címmel. Igen. Ezzel vannak problémáim. Igen. Ezt meg lehet mérni úgy, hogy én bizonyos adatokat az ilyen mobil adatforgalommal kapcsolatban megtudjam. De privát hálózat, én adhatom csak a SIM-kártyát. Igen. Na most ezt mi fejlesztettük, ezt a rendszert, de ez a rendszer ugye megfelelő SIM-kártyákkal működik, amit ugye a mérésre ki lettek választva. Elvileg a te SIM-kártyáiddal is meg lehet ezt mérni, meg kell próbálni a hatóságot megkeresni ebben a témában. A semlegességi szabályozás normálisan a privát hálózatokra nem vonatkozik. Tehát ez ki van véve az EU-s szabályozásból is, kimondottan hangsúlyozva van, hogyha van egy zárt magánhálózat, ilyen például a riasztósoknak van ilyen hálózata, hogy a riasztó berendezések egy védettebb rendszerben legyenek, arra nem vonatkozik, az már más kérdés, hogy a szerződésed a szolgáltatóval, hogy mint miket tartalmaz, milyen vállalásokat, meg ilyesmi. A rendszer alkalmas arra természetesen, hogy ezeket a viszonylatokat mérje. És ezt akkor a HIF-en keresztül, tehát NMHH-n keresztül lehet? Hát most ugye meg kell keresni az NMHH-t ezzel a kéréssel, hogy vonatkozik-e rá. Az NMHH valószínűleg azt fogja mondani, hogy mivel nem vonatkozik a szabályozás a privát hálózat, én most így borítékolom, tehát ugye nem vonatkozik a szabályozás a privát hálózatokra, és ennek a mérőrendszernek a célja ugye a szabályozás feltételeinek az ellenőrzése, hogy azok hogy mint valósulnak meg. Nagy valószínűséggel az NMHH ezt nem fogja mérni neked. Tehát ennek a privát hálózatnak a mobil internet szempontjából megbízhatóságát keresem, hogy van-e, mert néha leszakad, néha fölcsatlakozik. Tehát ilyen szempontból keresem. Igen, hát erre majd kollégát megkérem, hogy esetleg nyilatkozzon. Műszakilag a privát hálózatba a mérőfej a SIM-kártyával nyilván be tudna lépni, mert a SIM-kártya biztosítja ezt a belépést. Az, hogy ki tudna-e lépni belőle, mondjuk alkalmazás szerverbe, mondjuk egy Magyar Rádió, stb. Valószínűleg nem, de egymás között a mérőfejek biztos, hogy tudnák ezt mérni. Tehát technikailag nincs probléma. Nekünk van ilyen mérőfejünk, ugye szervertelepítés, ez egy költséges dolog. Egy komoly bírósági vitában lehet, hogy megéri ezzel így foglalkozni, de úgy normál üzemben nem tudom, tehát ez így drága mulatság lenne, de beszéljünk erről. Jó? Szabályozás szempontjából nyűgös, mert az én álláspontom, én úgy látom, hogy kimondottan a privát hálózat, hogy ezzel nem foglalkozik a szabályozás, ez ki van belőle véve, ebben egész biztos vagyok. Jó? Köszönöm, átadom a szót akkor a kollégának, átmadzagollak akkor téged. Ezt fölcsipteted, ez meg vágják. Köszönöm, ezt meg átadom. Egy pillanat. Tudom, hogy hallani így a hangomat? Kicsit egy ügyes pillanat. Imre vizuálisan hallja a hangot, mert látja a hangerőt. Igen, azért is kérdeztem tőle. Én is köszöntöm a kedves kollégákat, és akik itt ülnek, elsősorban azokat is, akik a
interneten keresztül néznek őket is, és köszönöm szépen Zolinak, hogy meghívott és pár percben lehetőséget biztosított arra, hogy bemutathassam a mi munkáknak ide vonatkozó részét. A hatóság 2015-ben indította meg a mérőrendszerét, a sebességmérő és hálózatsemlegességmérő rendszerét, a TSM rendelet alapján, amit már Zoli is beidézett, ez a 2015/2120-as rendelet, EU-s rendelet, amely hát azóta is életben van, és azóta is az alapján működünk. Ennek a mérőrendszernek a részeként nem csak sebességet, feltöltést, letöltést, csomagvesztést, késleltetést mérünk, hanem hálózatsemlegességet is mérünk, amelyet a mobil semlegesség tekintetében a Zoliék rendszere biztosítja számunkra. Hogyan is működik ez a berendezés? Ahogy a Zoli elmondta, több kliens és egy mérőrendszer vezérlő egységről van szó. Itt vannak a kliensek elhelyezve, tehát Sopronban, Pécsen, Budapesten és Miskolcon. Természetesen ezek akkorák, mint egy ilyen régebbi hifi berendezés, tehát egy ilyen kis REC, 2U méretű REC szekrény, tehát ezek bárhova máshova is elhelyezhetőek, most éppen itt vannak, de bárhol mérhetőek, ilyen formában valóban mobil semlegességet képesek mérni, és a mérés vezérlés az szintén Budapesten van. A vezérlés tehát innen indul el, és innen programozzuk be azokat a mérőprogramokat, amikkel szeretnénk mérni. Az egyes mérőfejekben különböző szolgáltatóknak különböző szolgáltatásait lehet mérni, egymáshoz képest és önmagukhoz képest is. Tehát lehet azt is csinálni, hogy Budapestről Budapestre mérek mondjuk az egyik szolgáltatóról a másik szolgáltatóra, vagy Budapestről Sopronba mérek az egyik szolgáltatóra a másik szolgáltatóra, vagy Budapestről Pécsre mérek ugyanannak a szolgáltatónak a hálózatán belül, és akkor fogom megnézni azt, hogy vajon a port foglaltság, illetőleg a portsemlegesség mennyire valósul meg, vagy az alkalmazás semlegesség mennyire valósul meg. Ugye az internet körülbelül úgy működik, hogy van egy IP cím, és az alkalmazásokhoz, az OSI modell alkalmazási rétegeihez tartozik minden alkalmazáshoz egy vagy több port. Ezzel azonosítjuk azokat az alkalmazásokat, ezért nagyon nagy jelentősége van az, hogy egy alkalmazást átenged-e egy szolgáltató, vagy nem enged át egy szolgáltató. Éppen ezért elsősorban a portsemlegességet mérjük ki. 65 000 portról van szó, amit használhatunk, tehát nyilvánvalóan valaki egyszerre nem tudja ezt mérni, azért sem, mert a szolgáltató lelőné, mert azt mondaná, hogy ő kémkedik. Ezt sem szabad tudni a hálózaton. De azért sem, mert idő sincs rá, tehát itt egy konzervanyagból dolgozunk, csak ugyanúgy működik ez is kicsit, mint a Trafipax, hogy nem tudjuk, hogy az ellenőrség ugye nincs mindenütt ott, ahol sebességet mérnek, de időnként valahol megjelenik, mi is időnként valahol megjelenünk, és mérünk portokat, ez a 65 000 porton belül, meg be lehet állítani ez a mérőszervernek a beállító felülete, az UTS mérőszervernek a beállító felülete, és be lehet állítani azt, hogy honnan mérjünk, hova mérjünk, milyen protokollon keresztül mérjünk, hány próbálkozás legyen, és várjon a válasza, ne várjon, ugye porttartományokat is be lehet állítani, vagy egyes portot is, attól függ, hogy ki mit szeretne, és a végén akkor abból keletkezik egy ilyen nagy összefoglaló táblázat, amit majd később fogok mutatni. Igen ám, csak a legtöbb alkalmazás, ellentétben mondjuk az e-mail-el, amelyik egy vagy két portot használ, a legtöbb alkalmazás nagy mennyiségű portot használ, annak különböző kombinációit. Tehát, hogyha megnézzük mondjuk egy weboldalt, és ott bárki, vagy egy Firefoxon, vagy egy Chrome-on benyom egy F12-es gombot, meg tudja nézni, hogy mennyi minden összetevőből áll egy ilyen weboldal, és mennyi minden port jön ebből össze. Ezért fontos volt az is, hogy magát egy alkalmazást önmagában nézzünk, tehát úgy, ahogy van egészében, és ezért van lehetőség arra például, hogy VoIP alkalmazást nézzünk, ugye ez korábban volt, ahogy az Zoli említette is, hogy 2005-ben, amikor a szolgáltatók meg arra gondoltak, hogy hát a VoIP az egy komoly konkurencia lehet a vonalkapcsolt telefonokkal, a GSM telefonokkal, és akkor már ugye a Skype-nak a hajnalán volt ez, hogy akkor majd ezeket jól lelőjük, hát ma már ez nem játszik, de természetesen
ma is azért fontos szempont az, hogy például a VoIP, vagy a Facebook, vagy a YouTube, ezek mind portkomplexumokat használnak, és ennek következtében szükség van arra, hogy ezt úgy önmagában, egy egységében mérjük meg, ezért van arra lehetőség, hogy a különböző hálózati eléréseken ezeket is megmérjük. Igen ám, csak hogy ahogy látjuk, ez is, meg különösen az előző, ez azért egy átlagos felhasználónak ez rendkívül bonyolult lenne. Tehát, hogyha ő azt akarná, hogy ezt most így rakogassuk össze, és akkor legyen belőle valami mérés, ezt elvárni így nem lehet. Éppen ezért találtuk ki azt, hogy az Zoliékkal közösen, hogy úgy kellene ezt megcsinálni, hogy előre beprogramozzuk, egy ilyen hatalmas táblázat következik, előre beprogramozzuk egy napra vagy egy hónapra a különböző méréseket, és akkor azután ezek a mérések napról napra szépen letöltődnek a mi oldalunkra, itt mérnek a mérőfejek a hálózaton, jól látszik egy mérőfejnek a státusza, éppen attól függően, hogy itt mi van beállítva rá. És amikor ez betöltődött, akkor a weboldalról, ebből a konzervből meg tudja nézni, hogy az ő által használt szolgáltatás vagy port az abban a szolgáltatónak, abban a díjcsomagjában vajon korlátozott-e, vagy nem korlátozott, vagy milyen mértékben korlátozott, félig korlátozott-e. Ezért egy jóval egyszerűbb felületet biztosítottunk a szolgáltató vagy a felhasználók számára, beágyazva a szélessávv.net oldalba ezt a felületet, ahol is ő már magad ki tudja választani, hogyha mondjuk portot szeretne mérni, akkor a TCP portot vagy UDP portot szintén, amit Zoli előadásra hadd utaljak, tehát a TCP a nyugtázott port, illetve az UDP a nem nyugtázott portok esetén akarja mérni, milyen szolgáltatónál, milyen szolgáltatást, és honnan, illetőleg a célállomás mi legyen, ugye ez a master, ez meg a slave. Mi legyen itt, és akkor szépen így meg is kapja. Beállította ezeket mind szépen, itt tud egy kis súgóval rákattintgatni a kérdőjelekre, és akkor megmondja neki, hogy hát ott mit is várhat. Igazából rákattintja mindegyiket, kitöltötte, és akkor fölhozza ezt a táblázatot, ami alapján ő megkapja az általa kívánt információt. Ugyanez vagy hát nagyon hasonló a helyzet, amikor alkalmazásokat nézzünk meg, itt szintén ki lehet választani mondjuk egy Facebook alkalmazást ezen a hálózaton, ezen a díjcsomagon, az adott városi irányban, és akkor szolgáltató és a díjcsomag hozzá. Itt jön az a különbség, amit Zoli említett, hogy míg hát ott ugye mérnökök számára egy nagyon árnyalt és cizellált megoldásban 5 fokozatot adott ki, a fejlesztőink, illetőleg a marketingeseinknek az volt a véleménye, hogy talán ez túl bonyolultá teszi ezt a használatot, és szerencsésebb lenne 3 fokozatban nézni, tehát hogy valami nem működik, részben működik, vagy jól működik. Körülbelül ez egy átlagos felhasználó, egy alkalmazásnál körülbelül elég. A részben működik, az a középső tartomány az 1 és 5 között, nyilván valamikor úgy majdnem lejön. Nagyjából ennyiben tudom összefoglalni a működésünket, úgyhogy köszönöm is a figyelmet. Szükség is van ezekre a ellenőrző mérésekre, mert sok minden kiderül. Ide a mobil. Igen, mobil semlegesség. És akkor most ki tudjuk választani a legördülő menüből mondjuk egy jó TCP-t. Annak, amiért szolgáltatok, ugye? Igen. Itt nyugodtan. Igen, tehát itt a kérdőjelekre kattintva ott egy kis segítséget lehet kapni, hogy mit is várhatunk ezektől. Igen, egy pillanatra, hogyha megállunk, most már ki is jött valami. Tehát ugye a lényeg az, hogy itt ugye egy adott választékkal dolgozik a mérőrendszer. Tehát olyan csomagokból tudsz választani, amik be vannak rakva a mérőrendszerben. Ad abszurdum, láttuk, hogy egy helyszínen 80 SIM kártyát lehetne használni. Természetesen ez nincs 100%-ban feltöltve.
hogy mik vannak feltöltve, azt itt a szolgáltató kinyomozhatja, vagy bárki kinyomozhatja, hogy milyen csomag van benne. Ha valamilyen csomaggal problémája van, írhat az NMHH-nak bárki, hogy javasolja, hogy ezzel a csomaggal gond van, vizsgálja meg az NMHH semlegességre ezt a csomagot például. Erre biztos, hogy nyitott fülekkel talál, mert ugye ez egy élő probléma lehet, hogy valaki észrevette, hogy valamelyik csomagjával gond van, akkor kérheti jogosan, és valószínűleg nem is lesz elutasítva, hogy legyen ez megvizsgálva. Látszik, hogy ebben vannak különböző szolgáltatók köre is. Ugye több szolgáltató van, mert azt hiszem még az Aldinak is van itt csomagja, vagy az Oceannek van csomagja, vagy ilyesmi. Tehát rengeteg másodlagos szolgáltató is van, de ugye mindegyik a magyarországi alaphálózatokat használja. Na most ami érdekesség, és felhívnám a figyelmet, hogy például a másodlagos szolgáltatók vállalnak garantált sebességet, nem csak nullát. Tehát ugye az elsődleges szolgáltató, például most nem mondok nevet szándékosan, mert elhatároztuk, hogy ebben az előadásban nem nevezünk meg szolgáltatókat, de egy szolgáltatótól egy másodlagos szolgáltató vásárol ugye nagyban címkártyákat, ő azt a saját neve alatt forgalmazza, és ő azt mondja, hogy ő vállal 80 kilobitet vagy 100 kilobitet, míg az eredeti szolgáltató a saját címkártyáin nullát vállal. Tehát ha ezt megnézzük, vannak ilyen vállalások, nem is egy. Sőt, szinte azt mondanám jellemző, hogy a másodlagos szolgáltatók nem csak nullát vállalnak garantálni. Zoli beszélt pont a vállalásokra, az is kértem az Imrét, hogy egy picit húzza vissza. Itt látható az, ami az ASF-ekből ki van véve. Az NMH biztos, NMH-nak van be kell küldeni a szolgáltatóknak. Pontosan. És abból be vannak ezek húzva, tehát hogyha valaki meg akarja nézni, hogy ez a szolgáltató, erre mit vállal. Tehát össze tudja hasonlítani, hogy mit kap, és mit vállal erre a szolgáltató. Ezért kértem, hogy egy kicsit ezt húzzuk föl, és utána jönnek a mérési eredmények, csak hogy meg különben, hát most egyik port foglalt, na jó, de hát a szolgáltató azt nem is vállalta, akkor nincs mit keresni. Más kérdés, hogy törvény értelmében nem csinálhat ilyet, de mégis, de itt pedig arról van szó, hogy tényleg a vállalással tudja szembesíteni a felhasználó a szolgáltatót. Igen, hát ez ugye itt egy eredmény, a portokra a szakembernek szóló eredmények ezek. Azt látjuk, hogy ugye ASF-ekben nem mennek ilyen részletekbe, de valóságban bizony vannak bizonyos korlátozások, ahogy ezek működnek. Most itt van egy nagyon érdekes kis leírás oldalt, erre is felértelmes a szöveg, ami elmagyarázza, hogy ASF-ben vagy közleményben értesíteni kell a felhasználókat, hogyha körkorlátozások történnek, a internethez való hozzáférés a leggyakoribb, elmagyarázza szépen, nagyon jó kis szöveg, amit írva van, nem tudom ki írta, de így jól van megfogalmazva. Igen. Most hogyan választottuk ki a méréshez a szolgáltatókat, meg a csomagokat? Igyekeztünk jellemző. Gyakran minden nagy szolgáltató, az alapszolgáltatók ugye benne vannak természetesen. Választottunk hozzá néhány kisebbet, aztán ezeket elhatározás szerint fogjuk csereberélni időnként, ugyanúgy a csomagokat is fogjuk csereberélni. Tehát ezen lesz egy ilyen mozgás. Egyre gyűlnek róla az adatok, tehát most már visszamenőleg is vannak róla adatok, hogy mik történtek. Most már van egy komoly előzmény és tapasztalat ebben a témakörben. Ez a rendszeres semlegességet mér, nem a forgalomszabályozást állapítja meg. Ugye ez nagyon durva a forgalomszabályozás, amikor nem lehet kapcsolódni bizonyos portokhoz. Ez nagyon egyszerű. Finom forgalomszabályozás, amire láttátok, az ASF-ek is hivatkoznak, az az, hogy lassítan beavatkozok, nem úgy megy, nem, hogy nyökög, lassan megy, leáll a szolgáltatás, például egy alkalmazásnál hallgatom a rádiót és szakadozik. Tehát nekem hallgatom a Kossuth rádiót interneten és szakadozik, akkor hát ez ugye egy vizsgálandó, de miért szakadozik? Nem mindig, időnként. Na most akkor ez miért? Most akkor ebbe belenyúl a szolgáltató, vagy mi van? Ez már a forgalomszabályozás mérési témaköre, ahol ezt észlelni kell, be kell azonosítani, tólig mi van, és akkor azt lehet mondani, a kérdőre lehet mondani a szolgáltatót, hogy mi folyik ott. És hogyha ez 8-tól 21 óráig, mint láttuk, vagy 12-től 21 óráig így folyik, akkor hát ez biztos, hogy nincs helyén.
tehát ott valami gond van. Itt megint látható, hogy mit vállal a szolgáltató, ugye nincs nevesítve ugyan a Facebook, de nincs az sem, hogy azt ne korlát. Tehát hogy ezek így ilyen formában vannak csak azonosítva, ezt tesszük tehát ki. Van egy kis jelmagyarázat, nem működik, részben működik, hát ez tökéletesen működik, itt úgy néz ki. Na, hát. Jó, azt is látjuk, hogy ez a lekérdezés dátuma, ez melyik lekérdezés? Ez a mostani, vagy pedig amikor a mérési adatok, tehát ezek bekerültek? Az a mai dátum. Mai dátum. Tehát ez a mai. Tehát ez mai. De azt kérdeztem, hogy ez csak a mai dátum, vagy hogy az eredmény? Nem, ez a most történt. Jó, időben vissza tud menni itt a felhasználó? Tehát megnézni egy hónappal ezelőtt? Nem, itt a legfrissebb adat. Legfrissebb adatok vannak. De arra vonatkozóan megvan a persze, számunkra megvan, csak az arra vonatkozó legfrissebb adatok szerepelnek mindig. Ami azt jelenti, hogy ha nem volt Facebook mérés például a mai nap, akkor lehet, hogy egy nappal ezelőtt itt, vagy akár egy héttel ezelőtt itt is találhat, igaz? Igen. Jó. Na most ezek azok a lelőhelyek, amik megvannak már a neten, megvannak már a hatóságnál, és azért tartottuk ezt az előadást a mai napon, és köszönjük mindenkinek a figyelmet ebben a témakörben, hogy ez közismerté váljon, és kérjük, hogy használjátok, tájékozódjatok, és a szolgáltatókkal való szolgáltató kiválasztásánál vegyétek figyelembe azokat az eredményeket, amit ezek a mérési adatok közölnek a tisztelt felhasználókkal, veletek, mindannyiunkkal. Szinte már minden családtagunkkal, gyerekünkkel, unokánkkal, stb. Köszönjük a figyelmet! Köszönöm én is a figyelmet!